Kedves közönségünk! Tájékoztatjuk Önöket, hogy a koncertet még nem tudjuk elkezdeni, mert az előadó nem találja az oltási papírjait. Addig is fogadják sok szeretettel Darvasi Áront, aki Gál Hunor versét adja elő. Megértésüket és türelmüket előre is köszönjük. Gál Hunor, Karton Flash. Haszonállatként tömörültek vájóhoz reggelente, és elfogadták a tényeket. Próbáltak megbékélni egymással, egy élet után hasznosnak látták a békés amortizáció nyújtotta múlást. Akárcsak az elefántok. Tudták, nincs sok hátra, és bár nem mondták, ennek mindketten ugyanannyira örültek. Már nem a félelem volt önző, hanem a hiány. A mexikóiak úgy tartják, hogy az óceánnak nincsenek emlékei, mindössze egy megfeszített utókép, melyre kiszáradt talpcsontok hordják fel a pigmenteket. Megfestve a test privát Golgotáját, 30 stációt a koponyákhoz, vizekhez, azokhoz, akik mocskos buditetőkön poroznak és csaptelepekhez kötözik magukat, hogy végezzenek az őrülettel, hangosan vihogó bérfalak tapétája alatt, vérző állkapocsal menekülve adósságaik elől, felvágott ereik után. 29. Akik pókok közt laknak dermedt félelemmel húsukban, páramentes, hideg, késő őszi ablakszélek alatt várva tavaszi szemgödrök száraz kopogására. 28. Várva a szomszéd szoba esti zenéjére az üres maszturbálás rágta fejszőrzet alatt. A hangos lakók, akik letorkolják egymást hajnali kettőkor, vagy szaros gatyamadzagot tekernek egymás köré a kokain démonai ellen. 27. Akik halált hoznak, mert penészvirággal játszadoztak a foci drukkerektől genyes lelátók alatt, és reggelente csak körülmetélt olajfoltok maradnak. 26. Mint hátrahagyott akrilvászon kereteken gubbasztó zsenik, akik lemondtak a gondolat komplexusairól, és fóbiáikat simogatják egy elsivatagosodott fenyőfa parkett terrárium négy sarka között. 25. Kígyózó sorokban éhezve, egy marék hatalmi játszmára, hogy végül felkössék magukat nehezen csomózott kötelek permére virratt idején. 24. Mert vérszomjra éheznek, önnön húsukat eszik meg olcsó körettel, és tétlenül nézik, hogy pogóznak a szezbe ittatott tűhegyes érzelmek. 23. Csomózott idegekkel lógnak megváltást várva, fakeresztek alatt, mímelt könnyekbe takaródzva, szilánkosra fogyott arccsontjaikról visszaverik a felkelő napot. 22. Akik ketreceket és beléjük való embereket nyertek, összekötve két szikrázó talpbetétet, melyik a szajnában kötöttek ki pofátlanul, elfeledve a nehézkes létminimumot. 21. Aki a bakui kikötőben egy tankon állt 1922-ben is mérhetetlenül játszotta a Symphony of the Factory Sirens-t, szirénák, katonai ágyok és az avantgárd poros felhői felett, mert két tűznyelés között újra tinédzser erőben tombolt, sok fegyverrel és még több haraggal karjaiban, elutasítva a józanság véres sikolyát. 19. Hátrahagyta a nyarakat, és bevándorolt az őszbe, szoros alsóban, szomorúságtól megnyúlt szakában, nincstelenül, mert tudta, hogy öreg testnek nem való a május. 18. Akik kivágták nyelvüket, hogy ne beszéljenek helyettük, majd felgyújtották magukat egy börtönudvaron. 17. Akik meghallották a kozmosz zenéjét, és siket jazzzenészek tudásával olvasták ki a számítások közötti temetőcsendeket, és zuhanás közben megállt a szívük, mert nem tudták befogni. 16. Akik egy abortusz maradék fattyaként tengetik életüket messze a farmoktól, a gyorsbüféktől, hobóktól, és keresik a nirvánába vezető út ajtaját egy rothadó padlástetőn, és szent pára hivatkoznak közben. 15. Mosolyal az arcukon veszítik el a végső reményt, mint Rinconi de la Seine, és halott képmását forgalmazzák új generációs Broker utca gyerekek. 14. Akik furcsán metszik óruk alatt a szört, és deportálásról hirdetnek megsúgott igéket a milliók törvény alapján, és kerítéseket emelnek bérelt földekre árnyalatnyi különbségek miatt. 13. Dinamókra lógatják magukat, szomorú dallamra himbálóznak egy McDonald's síri parkolójában, megakadályozva a test természetét. 12. Lemészárolva az abortusz klinikák előtt álló csőcselék gondolatait, hogy saját mészárlásuk hamvait szórják kandallóikba. 11.
akik önzetlen erőszakolásra adták lágyuló koponyájuk havát, mert nem tudták elviselni a kimért kíméletlenség lágy farkát, belebolondulva, miniszoknyás tinik belső combárnyékába. Akiket nem érdekelt, a rúgkapás, sikít, karmol, harap, mert egy poros garázsban dróttal kötöztek széklábakhoz, őszintén segítségért kiáltó 15 éves alkarokat valahol Karakán mély falvaiban. Szikkat rendőr ruhákban, görcsösen szorító telefonhívások, részkupoláin, ortodox, keresztény hitvallással röhögték egymást, kínzó arroganciával széthasadt elmék vakvilágába. 8. Mert emberi lustaság menedéke a vázuk csupán, és halhatatlan kommunótákat zengenek részegen álmukban. 4 lovast láttak, és 4 szint láttak. 4 kín, és nem tudnak eléggé belefulladni párnáikba. 7. Akik elvetették hitüket tojáshelyi bizalomért, vágóhidak bűzei mellett állófarokkal elhaladva, ócska tragacsokban tövignyomba a gázpedált, 2 diáklányal a hátsó ülésen. 6. Glóriával fejükön neoncsíkokat üldöztek egy román éjszakában, anti-anarchiát kiabáltak, miközben szabadon mentek a törvény korrupt koronáját megidézve. 5. Akik azt hangoztatták, hogy az ember hús, fehér és nincs semmilyen árnyalat. Egyszerre lőtték le őket, téglafalak előtt, mint a kutyákat, majd tapsoltak a világ proletárjai. 4. Meglékelt koponyákkal várták, hogy tüzesen, fénylő kerubok hátájussanak a mennyekbe, mert megfertőzte képzeletüket egy gyorsan osztódó vírus. 3. Belekerülve egy New Age-es menekülő filozófia toleranciáikon túli égiszébe, kimondhatatlanul ösztönözve tudatlan mágia tanoncokat. 2. Akik kövekkel a zsebükben az örökké valósággal vacsoráztak hűs folyók fenekén, mert nem bírták el az ég mozgó szembogarát hátukon. 1. Betömve szájukat, szemüket, orrukat, a tudás hatalmas gépfegyvereivel, és hálából csak annyit mondtak a hüledező partnak, tied a kartonflash.